Az alsó Drávavölgyi árvízvédelmi töltés kiépítésének előkészületeihez a Dél-Dunántúli Környezetvédelmi és Vízügyi Igazgatóság két önálló projekttel pályázott. A Környezet és Energia Operatív Programhoz benyújtott pályázat sikeres volt, ennek eredményeként a szaktárca megkötötte a támogatási szerződést. Mi ennek a nagyszabású programnak a lényege? Hol és mi valósul meg a következő években a Dráva mentén? Ez mit jelent az ott élők számára? Köszöntöm nézőinket, és mai háttérműsorunk vendégét, Pece Jánost, a Dél-Dunántúli Környezetvédelmi és Vízügyi Igazgatóság osztályvezetőjét, és Mosonyi Zoltán projektvezetőt. Kettő projektről szólt már a bevezetés is, melyek lesznek ezek a projektek, és hol valósulnak meg? Ugye két önálló részre bontottuk ezt az alsó-drávai részt. Az alsó 5 kilométeres szakasz, amelynek az előkészítettsége egy picit jobban áll a másikhoz képest, oldi-öblözett projekt néven fut, illetve az ez fölötti 5,1 kilométeres dráva töltés szelvénytől fölfelé, mintegy 20 kilométeres töltés szakaszt érintve, a Dráva-Szabolcs-Kémesi öblözett projekt kapcsán van a másik. Miért van szükség ezeknek a töltéseknek megerősítésére? Hát ezeknek egy kicsit egy történeti áttekintést kellene adni. 72-ben volt egy jelentős árvíz a Dráván, ezt követően 75-ben egy töltésfejlesztés indult el a térségbe, mely a 80-as évek közepére készült el. Abban az időben még Magyarország és Jugoszlávia között volt olyan megállapodás, elképzelés, hogy a Dráván több vízi erőmű fog létesülni, így a Barcs-Gyurgyaváci vízlépcsőrendszer és még alatta több vízlépcső. Most ezeknek a vízlépcsőknek árvízcsúcs csökkentő hatásuk szerepelt volna, ezért a 75-ös fejlesztéseket ennek a figyelembevételével készítették el, és mintegy 60 centi magassági biztonságra építették ki abban az időben ezeket a töltéseket. Most tudjuk, hogy ezek a fejlesztések nem valósultak meg, ez a 60 centi magassági biztonsági ilyen hiányzik a töltésekről, ez a két projekt ezt hivatott helyre tenni, és a magassági biztonságot biztosítani itt a töltés szakaszon. Hogyha ez nem valósulna meg, akkor ez a terület veszélyben lenne mondjuk az árvizek szempontjából? Hát a jogszabályok által előírt követelményeknek nem felelnénk meg. Rendelkeznénk egy 60 centis magassági biztonsággal, de az előírásokat nem tudnánk kielégíteni, úgyhogy mindenképpen indokoltak a fejlesztések, hogy megfeleljünk az előírásoknak. Mit jelent az, hogy sikeres lett ez a pályázat? Hogyan fog megvalósulni ez konkrétan? Milyen lépések lesznek első körben? Hát speciális ez a pályázat, két részből áll, egy előkészítési szakaszból, az első fordulónak nevezhetjük, illetve egy második fordulóból. Az előkészítésben tulajdonképpen csak a töltésfejlesztéshez kapcsolódó előkészítési munkákat irányozzuk elő, ugye ebbe tartozik a tervezés, ide tartozik az engedélyezés, területbiztosítások előkészítése, míg a második fordulóban történnek a konkrét lépések, amelyet a lakosság is szembesül aztán, tehát a kiviteli munkák, illetve a területvásárlások és stb. Olyan konkrét építőipari tevékenységek, amelyek ehhez kapcsolódnak. Ugye az oldi öblözet kapcsán, ahol már ez a folyamat korábban elkezdődött, csak eddig anyagi forrás hiányában ez nem valósulhatott meg, ezért itt viszonylag magas előkészítettsége van ennek a pályázatnak, tehát egy nagyon rövidke kis előkészítési szakaszról beszélhetünk, és egy újabb pályázat keretében kezdődhet majd a második forduló, ahol már konkrét munkálatok kezdődnek. Jelenleg ugye még csak az előkészítés fázisában tartunk mind a két pályázat kapcsán. Az oldi esetében ez lassan már a végéhez közeledik, tehát teljesítjük azokat a feltételeket, amelyek az eredményes második forduló megkezdéséhez szükségesek. A másik második szakasz tulajdonképpen a Dráva-Szabolcsi szakasz esetében, ott még a tervezési fázis előtt tartunk, tehát egy másfél éves előkészítés fog ezután következni, addig, amíg beadhatjuk második fordulóra a pályázatot. Miután ez egy hosszú folyamat, vélhetően ott is azért viszonylag hamarabb fog menni ez a bizonyos tervezési szakasz lezárása. Hát igen, ugye ezzel az első, jól előkészített első szakasszal már mintegy megalapozzuk az eredményes munkánkat a második szakasz vonatkozásában, tehát azt jelenti, hogy úgy tervezzük, és a pályázati
támogatási szerződésünkben is így szerepel, hogy 2009 év végéig befejezzük ezt a előkészítési szakaszt. Tehát 2009-ben már tulajdonképpen mind a két szakaszon konkrét kiviteli munkák megkezdése várható, illetve 2010-re csúszik át a második szakasz esetében. Az Oldinál a második szakasz az most hogyan fog folyamatában, hogy fog kinézni? Hát ugye ott az előkészítési szakasz döntő részén elkészültünk már, kiviteli tervekkel rendelkezünk, most fogjuk rövidesen kiírni a kivitelező tendereztetésére a pályázatot, megtörténik a kivitelező kiválasztása reményeink szerint még ebben az évben, és hát tavasszal kezdődhetnek az effektív kivitelezési munkák. Egy lényeges dolgot még szeretnék azért az első fordulókra elmondani, ami mind az Oldi öblözethez, mind a Dráva-Szabolcs-Kémes öblözet pályázathoz tartozik, ez pedig a nyilvánosság tájékoztatása az ott élő embereknek, a projekttel való megismertetése, hogy képbe kerüljenek, hogy hát mi is történik ott azon a területen, és hogy el tudjuk fogadtatni velük azt, hogy miért kell ezt végrehajtanunk. Kiviteli tervek hamarosan akkor, és ki fogják írni a pályázatot. Egy környezetvédelmi beruházásnál mennyire szigorúak a szabályok kiválasztani a kivitelezőt? Hát elég szigorú szabályoknak kell megfelelnünk. Az Oldi öblözet esetében gyakorlatilag ezen a aktuson már túljutottunk, vízjogi engedélyek birtokában vagyunk. A Dráva-Szabolcs-Kémes öblözet esetében hát ott még most kezdődnek ezek az előkészítési munkák. Hát az előírásoknak meg kell felelnünk, amik nem egyszerűek. Azért is fontos, hiszen a Duna-Dráva Nemzeti Park határa tulajdonképpen az árvízvédelmi töltés a teljes szakaszon, tehát fokozott a természetvédelmi és a környezetvédelmi elvárás is, illetve hát a részünkről a megfelelés is. Mikor kezdődhetnek meg legkorábban a konkrét kivitelezési munkálatok? Mikor látható a területen bármiféle változás? Tehát úgy tervezzük, hogy az Oldi öblözet esetén, tehát az alsó az államhatártól 5 kilométeres szakaszt jelent ez, úgy tervezzük, hogy decemberben kezdődne a konkrét közbeszerzési eljárás, várhatóan a kiviteli munkák tavasszal már megkezdődhetnek optimális esetben, abban az esetben, hogyha minden a terveik szerint halad. És akkor már 2009-re tulajdonképpen a földmunka nagy része elkészül ezen az 5 kilométeres szakaszon. Érinteni fogja ez az ott lévő természeti értékeket? Meg lesz-e bármiféle beavatkozás a környezetbe, ami esetleg komolyabb annál? A meglévő töltés nyomvonalához viszonylag közel lévő anyagnyerőhelyekkel rendelkezünk, úgyhogy minimálisan, azt nem lehet kijelenteni, nem fogja érinteni, mert ott gépek fognak mozogni a területen, de minimális lesz az avarás a területen. És ugye gyakorlatilag, mikor a munkák elkészülnek, akkor az anyagnyerőhelyek rekultiváltan kerülnek visszaadásra, tehát normális állapotok maradnak a beruházás után a területen. Másrészt a Nemzeti Park szakemberei megjelölték, illetve tudatták velünk, ismerjük azokat a területeket, ahol fokozottan védett értékek találhatóak, és hát úgy szervezzük a kiviteli munkákat, hogy ezeket a területeket nem érintjük. Tehát ezek az értékek továbbra is fennmaradhassanak. Ilyen komoly beruházásoknál mindig azt szokták első körben kérdezni, hogy mekkora a költségvetése, ez a pályázat, ez milyen összegeket, illetve a két pályázat milyen összegeket takar? Hát akkor kezdenénk az alsóval a kisebben. Az egy olyan 870 millió forint összegű pályázat, ugye ez az Oldi, az az 5,1 kilométer. A felső az egy hosszabb, ugye ott egy 20 kilométeres töltésfejlesztésről beszélnénk, az egy 3,3 milliárd. Tehát a kettő, a 4,2-4,3 milliárd az előkészítési munka részekkel egyetemben. Általánosságban az ilyen KEOP típusú pályázatokon milyen sikerrel tud szerepelni a Dél-Dunántúli Környezetvédelmi és Vízügyi Igazgatóság? Voltak-e már hasonló projektek, amik alapján tovább lehet menni? Hát ugye ez az uniós pályázati forma tulajdonképpen újdonság a finanszírozás tekintetében. KEUP 2.1.1 kifejezetten állami célú árvízvédelmi fejlesztésekre kiíródott pályázat. Azt kell, hogy mondjam, az Oldi és a Dráva-Szabolcsi
öblözett projekt is élenjáró, az elsők között került beadásra, nem sokkal azután, hogy a pályázati kiírás megjelent, és hát a második forduló, amennyiben ugye erre is elnyerjük a támogatást, még tovább, hogy úgy mondjam, megelőzi a versenytársakat, tehát ilyen tekintetben tapasztalatokról nem tudunk beszélni. Nekünk hát sikerült végül is elnyerni az előkészítésre a támogatási összegeket. Ugye most már felmérték az alsó Dráva mentén, hogy melyek azok a területek, amelyek leginkább mondjuk így, hogy veszélyeztetettek árvízvédelmi szempontból. Vannak-e még ezen a területen, ebben a térségben olyan területek, amikre mindenképpen kellene forrásokat fordítani a jövőben? Igen. Hát ugye a Dráva mellett mindegy 80 km töltésszakasszal rendelkezünk. Gyakorlatilag ez a fejlesztés a magassági hiányos töltésszakaszainknak csak a felét érinti. Drávasztára alatti részekre érvényes az a 60 centi magassági hiány, amit az előzőekben elmondtam, ott még egy olyan 35 km szakasz fejlesztése az előttünk áll. Hát 2013-ig a pénzügyi kondíciók azok idáig tették lehetővé, illetve ezt tették lehetővé, hogy ilyen pályázatokkal tudjunk indulni, de hát 35 km még előttünk áll ezek fölött. Az Európai Unió ilyen esetekben nem alkalmaz szankciókat, ugye ez, ahogy mondták is, ez egy bizonyos előírás, hogy 60 centivel magasabbnak kell lenni, lehet-e bármiféle retorziója ennek, hogy nincs hát ezt magasabb? A magyar jogszabályok írják elő, ugye gyakorlatilag az Európai Unió ilyen jellegű pályázatokhoz támogatásokat biztosít az ország számára, és hát a magyar törvényeknek kell megfelelnünk nekünk. Kommunikációja ennek a két projektnek hogyan fog megvalósulni? Lesz-e bármiféle lakossági fórum a környék lakóinak, hogy itt bizony elkezdődnek nagyon komoly munkálatok, ismerjék meg, hogy mely területeken kezdődnek ezek el? Hát igyekszünk megfelelni ennek az elvárásnak, tehát első sorban, az első fázisban érintett területek polgármestereit tájékoztattuk, de várhatóan ugye a pályázati feltételek között is szerepel jó néhány olyan piáros feladat, amelynek ugye meg kell, hogy feleljünk, tehát várható az, hogy fokozott ilyen irányú tevékenységet fogunk kifejteni, és megpróbáljuk tájékoztatni az érintett lakosságot, különösképpen az árvízvédelmi fejlesztésekről. Ugye nem tudják, nem volt még hasonló projekt, de az Európai Uniós ellenőrzés sorozat az hogy fog működni a projekt mellett? Lehet-e erről már előre tudni valamit? Hát ilyen keaptos projektünk nem volt még, de hát interreg-es projektjeink azért ott már szép számmal előfordultak. Hát igen, szerte ágazó és mélyreható vizsgálatoknak nézünk elébe. Hát ezekkel tisztában voltunk már az elején, ezeknek meg kell felelni, és hát mindent, ha rendesen intézünk, akkor nem lehet probléma megvalósítás során. Honnan tudnak a környék lakói, hogyha esetleg nem tudnak eljutni ezekre a bizonyos lakossági fórumokra, vagy egyáltalán az érdeklődők, akik szeretnék megtudni, hogy hogyan is fog megváltozni ez a terület, érdeklődni a fejlesztésekkel kapcsolatban? Egyrészt az igazgatóságunk honlapjáról, www.ddkovizik.hu, illetve hát több sajtó megjelenés várható a közeljövőben, illetve hát ugye most is a stúdióban vagyunk és beszélgetünk erről a témáról. Én nagyon szépen megköszönöm, hogy itt voltak velünk és megosztották ezeket a hasznos információkat, és megköszönöm nézőinknek is, hogy velünk tartottak. Viszontlátásra!